elnézést kérek, de én mindjárt beszarok. Hát én innen. De nekem szarnom kell. Semmi keresni valód itt. De nekem szarnom kell. Ki az? Megyek már. Levisszük a szélvonalát. Gecibe más. Faszom tele van az egész. Az anyja, úristen. Ekkora picsát, anyám. Mit csinál maga itt? Mit leselte, buzi? Úgy alád veregte. Apád is ilyen persze van. Na, nézzék. Mi van? Hát mit nézzek? Nem láttam még fehér embert, bazd meg. Te nézted a cicibet, te buzi. Nem emlékszel. És mit, bunyózni akar? Jó, hogy bazd meg, gyere ki, öcsém, rendezd meg. Gyere, boxoljuk le, bazd meg, gyere. Menj már, Geci, mert megütlek, megfegsz. Bazd meg. Te kemény fickó lehetsz. Komolyan mondom. Jack Norris. Szia, lópöcs. Mi van? Semmi, bazd meg, mert faszom itt már. Bazzeg, kitakarítottam délelőtt. Olyan fáradt vagyok. Veled mi van? Drága. Ezt is faszom ki van már az egészen. Mondjad. Hát, leszoktam egy fiszkót délelőtt. És gondold. Wow. Mi van? Te nem szoktál neked csinálni? Hiába nézel. Tudom, hogy te is csinálod. Nem? Hát te buzi vagy, akkor vasz meg. Hát mi ilyeneket csinálsz? Nekem is volt egy barátnőm, volt valami, de ez azért túlzás. Ilyet ne csinálj. Ugyan már. Hát éppen csak eltévedtem. Tudod, hogy van velem. Na, meg úgy már rám ezért, na. Nem láttál egy rozsomákot a szobába? Hármat. Mondd már meg most őszintén. Mondom, hogy láttam, ott szaladgálnak kinn a konyhába. Nézd meg, komolyan nem hiszed el nekem? Ne hülyéskedjél, mert előbb jöttem be, nem láttam. Komolyan ott van, hát hidd el, nézd meg. Jaj, bocsáss meg, na, felizgultam egy kicsit. A rozsomákok, tudod, hogy mondjam, veszélyes. Ha? Ugyan már, édesem. Jaj, de szeretnek téged. Meg a rozsomákot. Nincs akkor semmi. Csókol. Milyen ufókat? Én semmit nem láttam. Pedig beszéltünk délbe is, az biztos. Nem lehet. Kicsátok már ezt a zenét. Szia! Szia! Halló? Nem halló. Halló, zöld ufókat láttam. Hol a kert, de hol láttam volna. Ilyen kis szemük volt. Nem. Nagyobbak voltak. Teljesen nagyobbak. Olyan volt, mint a volt férjem. Úgy megijedtem tőlük teljesen. Ufokat látok mindenhol. Ez nem igaz. Lehet, hogy apám jár vissza, már nem is tudom, mit gondoljak róla. Nem hinnem, hogy apád jár vissza, az falábú volt. Nem. Apád nem a lába volt fából. Teljesen más. Már nem is emlékszem rá. Arról szív visszagondolni. A régi emlékekre. Bobby! Jössz a hálószobába? Na, gyere már! Hát...
Hát menjünk akkor. Bobby, gyereket várok. Micsoda? Igen, mert megint gyerekem lesz. Tőlem? Igen, tőled. Miért? Nem tudtad, hogy tőled van? Hát de azért nem is csináltam semmit. De igen, tegnap este emlékszel rá? Akkor részeg voltam, az igazság. Szia! Jó estét! Mit keresed itt? Ülj le! Hát csak úgy jöttem, erre jártam. De mégis miért jöttél? Mondd el, hm? Mit akarsz tőlem? Ott láttam egy ufót itt a közelben. Nem arról beszélsz, amit Pamela is elmondott nekem tegnap? Hát azt én nem tudom, miről beszéltetek. Azért az az igazság, amit én láttam, az a nagy kerek volt. Tudod, érted, mire gondolok? Tudom már, miről beszél. Hát onnan tudnád, miről beszélek. Erről csak én tudhatok, én láttam, nem? Hát nem is láthattam más, csak én a világon. Egyedül, azért nem semmi ez. Komolyan mondom neked, én is meglepődtem. Jaj, maradj már. Nem hiszem el, hogy te lehettél volna. Dehogy is, te, hát én láttam. Nem viccelek, hát ismersz engem, tudod? A torkomon ül a rák, meg minden ecsém, hát nem vagyok vicces kedvemben, az igazság, tudod, nem? Azért elmeséltem, hogy láttam meg neked, elmondom, ahogyan akarod, tudod, csak azért. Mondjad. Várja, gondolkodnom kell. Elmondod, vagy nem? Az igazság, nem jut eszembe most semmi. De hát, hogy is volt, várjál csak, azért valamire emlékszem, csak nagyon hiányos. Tudod, hogy van. Tudod, én nem bírom ezt a nagy babladumát. Inkább leülök, jó? Jó. Ahogy akarod. Jó, van, megyek is. De azért hadd mondjam el neked ezt az egyet, tudod még? Ha nem hiszel nekem soha az életbe, akkor én... Hagyd már abba, nem érted? Oké. Jó van, ha így vagyunk, így vagyunk. Nem érdekelsz többet. Jó van, csak várjál azért, várjál majd. Tudod, jobb lenne, ha... Jó, megyek, én bár tudom. Hú... Kalapomat itt ne adjam, csak azért fogom a kezembe. Jó van. Azt hiszem elmehetsz házamba. Nagyon utállak, tudod? Az UFO sztoriddal ide Jó, jössz. Menj innen, jó? Fog meg. Nem érdekelnek az UFO-id, a hülye babonáid. Legjobb lenne itt hagynál. Ahogy akarod, tessék, ahogy akarod. Szedd a sátradat, te vén cigány. Cigány, ez igen. Jó van, menjél tényleg, kikísérlek. Ez karácsonyig ne is lássalak, jó? Hát akkor viszlát. Ilyen embereket. Várjunk csak.